Biztos, hogy hallottátok erről a srácról, hogy eltűnt hétfő reggel. Sajnos az iskolai zaklatások miatt nem csak a való világban, hanem a virtuális világban is bántják az embereket. Piszkálják, szurkálják, lelkileg bántják, egyaránt fiúk, lányok, osztálytársai. Már félnek menni az iskolába. Azt mondta a srác, hogy inkább a halál, mint iskola. Nem jó a zaklatások, higgyétek, se virtuális világban, se valójában. Arra kérem benneteket, hogy ilyen ne történjen meg, mint ezzel a sráccal. Fogjuk össze, segítsünk egymásnak, és ha valakinek problémája van, igenis meg kell beszélni. Beszélni kell róla. Ez borzasztó.